Sziasztok! Köszöntök mindenkit a Juris nyelvtréning alkalmazás promokódjainak sorsolásán. 14-en retweetelték a cikket, itt találhatóak a nevek. 3 nyertes fogunk kisorsolni, 3 promokódon van. Sorsolás ugyanazt az Excel makrót használtam, mint az úti tolmács esetén. Az pedig úgy működik, hogy van 14 játékos, véletlen számgenerátor kiválasztja a játékosnak a sorszámát, amely Excelnek a sorszáma. Van egy feltételvizsgálat, hogy egy ember ne nyerjen kétszer, és itt pedig kiírja a nyertesnek a nevét és a cella sorszámát. Ejtsük meg a sorsolást. Tehát pam. Nyertes Ricsi, Adi és Kávétündér. Gratulálok a nyerteseknek, holnap nap folyamán felveszem velük a kapcsolatot, megkapják a promokódot, és figyeljétek az iPhone híreket, mert a héten újabb nagy eremény sorsolás indul. Köszönöm mindenkinek a részvételt!